A bevándorlási válság kezdete óta vészesen megnőtt a terrortámadások száma Európában. Itt is megtörténhet. Ne kockáztassuk Magyarország jövőjét. Szavazzunk nemmel október 2-án. Nem magának a népszavazásnak van közvetlen jogi kötőereje, hanem azon lépéseknek, amelyek ennek következtében megerősítve a kormány politikai szándékát, mintegy kötelezik a parlamentet arra, hogy állásfoglaljon ebben a kérdésben.